Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenki város önkormányzatának képviselőtestületi ülését, megállapítani határozatképpes számban megjelentünk. Az ülés szabályszerűen lett összehívva, Gebula Béla Ákos elnök úr jelezte távollétét, illetve Regenyei Katalin is jelezte távollétét. A hitelesítésre Húza Krisztinát, illetve Molnár Gábor kérni meg, aki az ő személyére lefektetett, készfelemeléssel szavazom. Köszönöm szépen. Aki a napirendi pontokkal egyetért, kérem készfelemeléssel szavazom. Köszönöm szépen. Jó, akkor zárt üléssel kezdenek. Akkor folytatnánk a napirendi pontok vonatkozására. Első napirendi pont az önkormányzat 2023. évi költségvetésének első fél évi módosítása. Ezzel kapcsolatosan van egy kérdés észrevétel. Nincsen, akkor aki ezzel egyébként visszaadásra szavazom. Köszönöm szépen. A második tájékoztatás az önkormányzat 2023. évi költségvetésének első fél évi teljesítéséről. Van ezzel kapcsolatosan kérdés észrevétel. Amennyiben nincs, aki ezzel egyetért kérem készfelemeléssel szavazni. Köszönöm szépen. A harmadik tájékoztatás az önkormányzat 2023. évi második negyedéves pénzügyi helyzetéről. Itt azért el szeretném azt mondani, hogy amit a bizottsági ülésen is elmondtam, hogy az MVM tartozik nekünk most már utal igaz 6 millió forintot, de így is 29 millió forinttal túlfizetés tekintetében. Szeretnék, hogyha ez visszakerül, akkor nagyjából a költségvetési helyzetünk stabilizálódna. Amíg ez nem lesz meg, addig azért az eléggé kemény. Tehát mi kifizetjük az MVM-nek a pénzt, a túlfizetés megtörténik, és nem kapjuk vissza. Ez nem egy fair játék. Még egyszer mondom, 29 millió forinttal tartozik el a pillanatban az MVM, az önkormányzatnak. A másik, ugye, ami nagyon jelentős, az pedig a külterületőtös pályázatunkán mindent szabályosan megcsináltunk, kifizetési kérelmet adtunk be. A munkát elvégezte a Strabag, és ennek ellenére ugye nem kaptuk meg a támogatás második részét, ott egy 45 millió forintos kifizetetlen számlánk van. Ezzel kapcsolatosan mindennek eleget tettünk el, nem tettük, hogy ez így jelen pillanatban nem kaptuk meg. Mindent megteszünk azzal kapcsolatosan, hogy ez működjön. Ha jól tudom, most a REKI támogatás is megnyitottuk az igényt, és 7 millió, mondom, 7 millió forintot kapott az önkormányzat, közel 7 millió forintot, ami egy kicsit a helyzeten javít, azonban a helyzet az így is kritikus, és kell mindenféleképpen ezzel kapcsolatosan foglalkozni, és így, ahogy a József is leírta az előző előterjesztésben, amikor azt mondja, hogy szükségünk van arra, hogy feszes költségvetésre szükségünk van, és spórolásra is tekintve, nyilvánvalóan a működés rovására ez nem mehet. Van egy kérdés észrevétel ezzel kapcsolatban? Nincsen. Aki ezzel a visszaadásra szavaznak. Köszönöm szépen. Következő reményi közösségi médiával kapcsolatos feladatok lelátása. Itt gyakorlatilag arra van szó, hogy más csinálni az eddigi közösségi médiával kapcsolatos feladatokat, az eddigi szolgáltatók nem tudja vállalni ezt, az eddigi szolgáltatók nem tudja vállalni ezt a tevékenységet, ennek megfelelően új tartalomgyártással mindent foglalkoztatnánk. Van a kérdés észrevétel? Nincs, akkor aki ezzel jelentett kérni visszaadásra szavazza. Köszönöm szépen. Ellen tartózkodott egy, köszönöm szépen. És akkor nyilvánvalóan a kárlatőjön a sorsáról további egyeztetéseket folytatjuk. Jó, következő az enyhű alsó tekeres vízrendszerre vonatkozó 2024-38 bővítési fejlesztési terv elfogadásáról. Ugye mindenek előtt tiszta, ugye, hogy a Fehérvízzel megkötöttük a szerződést, és átkerült a Fehérvíz teljes mértékben az államhoz. A DRV, ugye alsótekeres DRV-hez tartozik, itt a gördülő fejlesztési tervet el kell fogadni. Csak itt mondom, hogy a vízműről van szó, akkor már a kettőt össze elmondanám.
ez a tájékoztatás. Gyakorlatilag az alsótekesi gerülő fejlesztési tervről szó, csak a tájékoztatás elmondom, hogy augusztus elején a vízmű átadásra került az államhoz, tehát az összes idejévelő feladatot, ami a vízműre vonatkozik, most már a Fehér Víz végzi, továbbra is az önkormányzat és az állam. Itt a DRV-nél pedig hát nyilvánvalóan is az állam tulajdonos, de ezt a fejlesztési tervet ettől függetlenül el kell fogadni. Van-e kérdés, észrevétel? Nincs. Akkor aki ezzel egyetért kérek visszamodással szavazni. Köszönöm szépen. Következő védőnői feladatellátás átvételéhez kapcsolódó ingóságok használatának részletes szabályairól szóló megállapodás. Ugye köztudott a Fehérmegyei Szent György Kórház június 30-ától átvette a védőnőknek a szakmai irányítását. Ennek megfelelően nem csak a szakmai irányítását, hanem mindenféle feladatot, munkáltatói feladatokat átadott a védőnőkkel kapcsolatosan, és ezzel kell nekik is egy megállapodást kötnünk a Szent György Kórházzal. Én azt gondolom, hogy sok sikert kívánok a védőnőknek a további munkájukhoz, és szeretnék ezúttal is megköszönni az önkormányzatért végzett kimagasú teljesítményüket. Remélhetőleg a Szent György Kórházban is legalább a Szent György kötelékén is legalább ilyen magas színvonalon fogják tudni ellátni a feladataikat. Köszönjük szépen! Van-e kérdés, észrevétel ezzel kapcsolatosan? Minden nincs. Aki ezzel egyetért kérek készülni, szavazzon. Köszönjük szépen! A következő a közművelődési rendelet felülvizsgálata. A közművelődési rendelet felülvizsgálat vizsgálatot, ezt előterjesztettük a bizottság elé. Van-e kérdés, észrevétel ezzel kapcsolatban? Nincs. Akkor aki ezzel egyetért kérek készülni, szavazzon. Köszönjük szépen! A következő óvodai csoportra megállapított maximális csoportlétszám túllépésének engedélyezésével az NKT meghatározza azt a maximális nemzetkövetelésről szóló törvény meghatározza azt, hogy mennyi lehet a maximális csoportlétszám, és hogyha ezt túl lehet lépni, de csak fenntartói engedéllyel, ugye mi az óvoda fenntartóiként megtehetjük ezt. Az óvoda vezetője bejelentette azt, hogy hol szeretné ezt túllépni, vagy hol szükséges túllépni ezt a csoportlétszámot, ezt a bizottság támogatta, úgyhogy ez itt van előttünk. Van egy kérdés, észrevétel ezzel kapcsolatban? Nincs. Akkor aki ezzel egyetért kérek készülődéssel szavazni. Köszönöm szépen. A következő a polgármester által kötött szerzősi kitérés jóváhagyása. Ugye itt, amit beszéltünk, az egyik legjelentősebb rész az, hogy ugye a közbeszerzés aláírása, amely a közbeszerzés szerződés aláírása, amelynek értelmével az úszodához vezető utat megcsinálták, illetve a vízi közművezetők az átadása szerepel benne, és egyéb más kisebb szerződések. Úgyhogy a rövid csak az elvezetés is készül. Van a kérdés észrevétel, nincs, akkor aki ezt a kérdezett készítésre szavazott. Következő GLS automata kihelyezés Lenningen. GLS automatán a GLS hozzáforduló automatát szeretnék kihelyezni a lakosságnak a magasabb rendű, illetve jobb színvonalú kiszolgálása érdekében, és a piac melletti területet szeretnénk bérbe venni. Gyakorlatilag ez azt gondolom, hogy ez mindenféleképpen szolgálja a településnek az érdekeit, úgyhogy ezt támogatom. Van egy kérdés észrevétel? Nincs. Aki ezzel egy egyébként kérdés észrevételésre szavazni, köszönöm szépen. Következő az egyéni mikroközötti szociális és gyermekjogi intézmény társadalmi megállapodásának módosítása. Van ezzel kapcsolatosan kérdés? Nincs, akkor a ezzel egyébként kérem készülésre szavazni. Köszönöm szépen. És akkor a következő napot már átvenni a szót. Ugye a kártyúzás tekintetében a képviselőtestület ezzel kapcsolatosan megszavazott nekünk
korábban 9 millió forintot, amelyet felhasználtuk, de további munkálatot is forintra lenne szükségünk. Ezt a bizottság támogatta. Vannak kérdés észrevétel ezzel kapcsolatosan. Köszönjük szépen! Valaki ezzel kérdezett és szavazott. Köszönjük szépen a csapatot! Köszönöm szépen! Ez egy technikai módosítás a szervezeti és működési szabályzatnak. A kormányzati funkciók közül a törvényből kikerült a rövid időtartamú közfoglalkoztatás, ezt az SZMSZ 5. számú mellékletéből is próbáljuk el. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, amennyivel nincs több kérdés, akkor köszönöm szépen a most